A Totalcar erőmérő következő autója megint egy közkedvelt darab innen Magyarországról, egy Suzuki Vitara, és már régóta várjuk, hogy jelentkezzen valaki Vitarával, mert tudjuk, hogy ez egy nagyon népszerű modell itt Magyarországon, ráadásul ez 1.4 Boosterjet motor, nagyon jól sikerült is. Vezettem én is 1.6-os szívót, ami már ugye nincs is a piacon, már nem felelt meg a környezetvédelmi normáknak. Ez az 1.4-es viszont nagyon jó helyettesítője annak az 1.6-osnak, és manapság már, ahogy nézzük a motorokat, az 1.4-es viszonylag nagynak számít, mert ugye az 1000-es motorokkal van tele a kategória. Egyébként ez egy all-grip változat, tehát a 4 kerékhajtású, és sajnos a tulajdonos nem szeretne szerepelni a kamerák előtt, de ideadta nekem ezt a dossziét autófelirattal, ahol 2 éve vásárolta ezt az autót, és minden hozzá kapcsolódó iratot lefűzött. Ez azt jelenti, hogy benne vannak a tankolási számlák is, de benne van a 2018-as árlista, amit akkor kiadott a Suzuki. És azt mondtuk, hogy mindenkinek az a vágya, hogy egy ilyen embertől vegyen használt autót, aki így dokumentál mindent, rendbe tartja, mellesleg pedig tényleg karcmentes az egész autó. Viszont nagyon kíváncsiak vagyunk a teljesítményére ennek az 1.4-es Boosterjetnek, mert, mint mondtam, ha vezeti az ember, nagyon nyomatékos, jól húz, jól pörög, és tényleg nagyon illik is az autóhoz, 140 lóerő, 220 Nm nyomaték, de vajon tudja ezt itt a mérőpadon? Ez most ki fog derülni. Ha egy szóval szeretném jellemezni ezt az egész mérést, most a Suzuki Vitara esetében azt mondanám korrekt. Az autó is korrekt, és a mérés is. Ha a görbékre nézünk, ilyennek kell lenni egy korszerű, turbos, viszonylag kis lökettérfogatú motor görbéinek. Nyomatékgörbe, ahogy szépen megkapja a terhelést, betört a turbó, felmegy, a maximális értékre ilyen 212 közelébe, végig ott megy. 200 Newton alá csak itt majdnem 5000-es fordulatnál esik be, a teljesítménygörbe pedig feltűnően lapos, tehát egész 4000-től már 120 lóerő fölött vagyunk, és így éri el a 142 lóerőt itt 5400-as fordulatnál. Tehát itt végig 100 lóerő fölött van már 3500-tól, viszonylag kis tömegű autó, jól is megy, nyomatékos, jó a nyomaték karakterisztikája, ennyi. Ilyennek kell lenni. Még túl nagy tapasztalatunk nincs ezekkel a Boosterjet motorokkal, mert nem olyan régiek, ha még megbízhatóságban is jó lesz, tényleg elmondhatunk róla sok jót. Örülni kell ezeknek a szép görbéknek. A Totalcar erőmérő színpadán sokunk kedvence, a tűzpiros Alfa Romeo Giulia 2000-es turbomotorral, nagyon szép autó, hátsó kerékhajtás, hosszmotor, turbomotor, kíváncsi vagyunk rá, hogy tudja a gyári 200 lóerőt ez a belépő motor. Ti is kíváncsiak vagytok, maradjatok velünk, még sok érdekes autó jön.